Sziasztok, ez itt újra én vagyok, Varga Szabi. Most is át szeretnék menni nektek egy pályán, ami az 1-es ajtón lesz, és a 6-oson. Itt van. Remélem örültök. Ja, freeplay nélkül, ezt elfelejtettem. Megint elnyomom, hogyha megengedi, most engedi. És itt az volt a legutóbbiban, hogy a embereket ki kellett szabadítani, és előrajózott a Anakin kiskorába, mikor még kicsi. Most Darth Maul ellen kell harcolni, de ő inkább átugrik és felemeli a hidat, hogy ne tudjunk átjönni. És azokat a droidokat úgy kell elintézni, hogy átmenjen oda a saját lövésük. Így közben megy, ezt meg kell ismételni mindegyiknél, és akkor dob ilyen dobozokat. Ilyeneket azt vissza kell magára dobni, ezt mindet 3-ig. És így ezt újra és újra, egészen még 3-ig meg nem csinálódik, amint mondtam, de még már csak 2 kell. De kiabáltam már csak 1-en. Így. De azért arra is vigyázni kell, hogy lenne eső, tehát ez azért már ilyen profi játék. Mindenre vigyázni kell. És most próbálom, hogy eltalálja, de nem találom, mert ficánkol. És le is esek. Úgyhogy megyek távolabb. Na végre eltaláltam, csak nem oda ment, ahova kéne. Azért pont a droidot kell eltalálni. És oda kell dobni még mindig. És ezek csak jönnek, és jönnek. És már dobom is, utolsó. Majd ő elmenekül, és a hidat úgy kell átépíteni, hogy kényelmesen átférjünk rajta. Így. De ezt azért most odaépítem, rendes legyen az űrhajó. Akkor megyek is be, ahova Darth Maul elmenekült. De még hozzá. Úgyhogy követni kell egészen addig, ameddig majd nem kell vele csatázni. Ez pedig csak freeplaybe. És ezt a hidat onnan ki kell húzni. De gyorsan át kell ugorni, mert vissza is megy, mint most. De ez nagyon nagyot tud ugorni a segítőnk. És itt most elmenekült, mindenkinek is utána kell menni. Így, és ott lesznek olyan droidok, amik hívják a többit, és ezért el kell kardozni őket. És egyelőre még mindig elmenekül, és ezek hívják a többit. Így, meg a másik oldalon is, és ezt a 2-t el kell intézni. Legalábbis ahhoz, hogy tovább menjünk. Ha nem akarom tovább menni, akkor nem. Ezeket nem is fontos, csak a citromsárgákat. Most tőlük menekülök, mert igazából ezeket kéne. Hogyha kardozok, nem érek oda. Most menekül, most már elintézhetjük ezeket is, de nem jönnek többen.
Piatok kardozom, de nem jönnek többen. És ez már el is vannak intézve, minden. És jönnek a védőpajzsosok. Ezeket is el kell intézni. Ugorva is el tudnak elintézni, és nem nézem, hogy ugorva akarnak. Viszont engem igen, ez elég nagy kár. Félek, hogy lelő ugrás közben. Most ezekre ráállunk, hogy kijöjjön a híd. Legalábbis hát rá kéne, de nem nézem, hogy igyekszik. És oda át kell menni Darkness. Meg ezeket le kell csapolni, hogy lejöjjön a lézer. És akkor úgy kényelmesen átmehetünk oda. És még egyet kell. És csata. Most oda felbuklik, és ott dobál ilyen cuccokat, azokat vissza kell neki dobni. Majd onnan leugrik, felugrik egy másikra, és ott is. Oda kell dobni, aztán folytatódik a fénykardcsata. És vége. Ott fénykardozik, nagyon ideges, mert megöltem ezt a másikat. Elugrik. Fénykardjával együtt, és a másik fénykardjával is elkardozi Darkmold, legalábbis a hasát meg a fejét. Lába az ott maradt. Viszont ennek is vége.